Kincses Kolozsvár. A régi gazdagsága miatt Kincsesnek nevezett Kolozsvár. Az Erdélyi medence északnyugati sarkában, a gyulai havasok keleti nyúlványainál fekszik. A már korábban épült Kolozsvár körül 1178 táján keletkezett a szászok és a magyarok lakta új helység. A korábbi időkből honfoglaláskori magyar sírokat a város több pontján is találtak. 1270-ben 5. István már várossá avatta. Zsigmond király pedig 1409-ben kulcsos várossá emelte. Sziasztok, szülővárosomban vagyok Kolozsváron. Egy kis ízelőtöt nyújtok nektek Kolozsvár főteréből, és nem csak, néhány más helyet is bemutatok nektek. Remélem tetszeni fog ez a kis kirándulás. A 15. század első és második harmadában épültek az új városfalak. 3 kilométer hosszúságban és mintegy 45 hektár területet magukba foglalva. Ekkor magyarok és szászok egyenlő számban éltek a városban, és az így született 1440. február 23-án Mátyás király 1458-as rendelete szerint a főbíró felváltva magyar és szász volt. A tanács és az esküdtek egyenlő részben szászokból és magyarokból álltak. Idővel a magyarok túlsúlyba kerültek, és János Zsigmond alatt kiszorították a szászokat a város igazgatásából. 1550-ben Nyugat-Európából visszatérő Heltai Gáspár Kolozsváron indítja el a magyar nyelvű könyv nyomtatást. Ebben az időben a város a magyar reformáció központja. Először a kálvinizmus terjed el, majd Dávid Ferenc hatására unitárius hitre tért Kolozsvár. 1569-ben különvált a szász városoktól, a magyar nemesség és értelmiség központja lett. Politikai súlyát 80 országgyűlés jelzi, bár nem volt az erdélyi fejedelmek székhelye. 1790. A főkormányszék visszakerül Kolozsvárra, Nagyszebenből Kolozsvár ekkor az erdélyi részek fővárosa. 1868-1867. A Magyarországgal való egyesítés következtében véget ér Kolozsvár fővárosi szereplése, és közművelődési és közgazdasági tekintetben nagyobb lendületet vesz a város, mint a korábbi időszakban. A város kulturális életében jelentős szerepet játszott, hogy Kolozsváron kezdte meg működését az első magyar közszínház 1821-ben. Gazdagságának pedig az 1870-ben megépült vasútvonal adott lendületet. A főtéri Szent Mihály templom több szakaszban feltehetően 1349-1450 között épült. Tervezett két toronyból csak az egyik készült el. A gotikus stílusa az egész tér hangulatát meghatározza. Az 1528-ban Johannes Klein rektor idejében faragott remek sekrestye kapu az erdélyi német reneszánsz olasz hatását sugallja. Az építés befejezésével egy időben készült freskokból az utolsó restaurálás idején 1956-57 között csak nagyon keveset lehetett megmenteni. A templom berendezése barokk. Jó akusztikája miatt nyaranta orgonakoncerteket rendeznek. A templom déli kapuja előtt 1902 óta Fadrusz Jánosnak az 1896. évi párizsi kiállításon nagy díjat nyert Mátyás király lovas szobra áll, amely Kolozsvár jelképe. A győztesen bevonuló, seregszemlét tartó magabiztos uralkodót ábrázolja maga körül lelkes és elszánt emberével. Magyar Balázs hadvezér, Kinizsi Pál temesi bán, Szapolyai János nádor, Bátori István erdélyi vajda alkotják a szoborcsoportot. A tér délkeleti oldalán található a neoklasszikus stílusú városháza homlokzatán Anton Kagerbauer munkája emlékeztet a régi város címerre. Keleti oldalát a Bánfi palota uralja a benne működő szépművészeti múzeummal. A palota dísztermében kiállításokat és hangversenyeket is rendeznek. A manzárt homlokzatát urnák és görög mitológiai alakokat idéző szobordiszek tagolják. Bocskai István szülőházával szemben levő házban Heltai Gáspár könyv nyomdája működött. Mátyás király szülőháza Kolozsvár legszebb gotikus háza, amelyben kolozsvári útjai alkalmával többször megszállt Szilágyi Erzsébet, és itt szülte meg fiát, Mátyást. A mai emlékház két vagy három épület összevonásával keletkezett, és az 1940-es években Kós Károly restauráltatta. Jelenleg képzőművészeti akadémia működik benne. A Farkas utcai református templom 1516. Különleges szépségét nyugodt, dísztelen falfelületeinek hatalmas méretei adják.
Dél-Kelet-Európa legnagyobb egyhajós gotikus csarnoktemploma. A hajó szélessége 15 méter, hosszúsága 34 méter. Hálóboltozata 19 méter magas, a kórusa pedig 10x23 méter területet ölel magába. Különösen szépek a 17. századi fafaragásos hátaspadok és a 17. 20. századi halotti címerek. A színezett orgona szekrény 1766-ban készült. A szentélyben van első és második apafi Mihály erdélyi fejedelmek és feleségeik sírja, melyet Kós Károly készített. Rendszeresen orgona hangversenyeket tartanak a templom kitűnő akusztikájú csarnokában. A templom előtti kis téren Kolozsvári Márton és György, prágai Szent György szobrának másolata áll. Az elmúlt években sok új szálloda, panzió, étterem, gyors étterem, pizzéria, kávézó, cukrászda és söröző nyílt a városban. A vendéglátóhelyek általában 10 és 24 óra között tartanak nyitva. A legolcsóbb szállást a Kolozsvár környékén levő falvakban lehet találni magánházakban. A városban bőséges a szállási lehetőség, 15 eurótól 100 euróig, igénytől függően találhat egy vagy három ágyas közös vagy saját fürdőszobás szálló. A város minden pontja megközelíthető villamossal, trollival vagy busszal reggel 5 órától este 11 óráig. Ezen kívül állandó taxiszolgálat is rendelkezésünkre áll. Kolozsvár környékén számos érdekes kirándulást tehetünk. A természetet kedvelők legkedveltebb célpontja a tordai hasadék, illetve a Torda városában levő sobánya lehet. De Tordától már nincs messze a Székelykő nevű impozáns szikla, és az alatta megbúvó Torockó sem. A környéken jó és olcsó szállás lehetőségeket találunk, ilyen például a Sinfalván lévő kerekiház. Ha tetszett ez a videó, akkor ne felejts el feliratkozni, osszad meg barátaiddal, ismerőseiddel, jöhet a like, köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, a viszontlátásra, sziasztok!